Az Ovi Sport Közhasznú Alapítvány 2011-ben Buzánszky Jenő, a nemzet sportolója, a legendás aranycsapat jobb hátvédje, alapította abból a célból, hogy intézményi kereteken belül meg tudjunk valósítani egyfajta általános mozgáskultúra fejlesztést, amit azokkal az eszközökkel tudunk a gyakorlatban megvalósítani, amit a pályához biztosítunk. Nyilván a különböző sportágak is megjelennek, így a futball, kézilabda, röplabda, tenisz, tollaslabda, és ezáltal egy kicsit sportág specifikussá is tudjuk tenni ezt az alapvetően mozgáskultúra fejlesztésről szóló sportprogramot. 2011-ben indultunk el, ezzel az idő alatt nagyon sok munkát végeztünk el, nagyon sok pályát építettünk, jelenleg a 335. pálya átadó ünnepségen vagyunk jelen, és Kárpátalján ez a harmadik, még egyet fogunk az idei évben átadni. Az alapítvány nem csak Magyarországon végzi a tevékenységét, hanem Buzánszky Jenő végakarátának köszönhetően igyekszünk minden határon túli magyar óvodába is eljutni. Tavaly a 300. pályát adó ünnepségre Tusnádfürdőn kerülsor, és idén még egy pályát fogunk avatni Kishegyesen Ruzsa Magdolna jelenlétében. Az ő bevonásával büszkék vagyunk arra, hogy ő is a nevét adta a programhoz. Az alapítvány programja 2013-ban magyar termék nagydíjas lett, nem csak a pálya, hanem természetesen a hozzá kapcsolódó óvodapedagógus képzés is, és ugyanebben az évben az innovációért nívódíjat is elnyertük, amit Buzánszky Jenő vehetett át a parlamentben. Akkor Jenő bácsi úgy fogalmazott, hogy ez a mai naptól kezdve nem csak azoknak az óvodáknak, önkormányzatoknak és intézményeknek a büszkeség, akik ilyen pályával rendelkeznek, hanem minden magyar állampolgáré, hiszen ez egy olyan egyedi innováció, ami nem csak Magyarországon egyedülálló és újdonság, hanem az egész világon egyedülálló. Korábban senki nem gondolt még arra, hogy az óvodásoknak is szüksége van sportinfrastruktúra fejlesztésre. Ugye sportpálya, sportinfrastruktúra épül általános iskolába, gimnáziumba, egyetemeken, köztereken, számos helyre. Az óvodára Buzánszky Jenő előtt senki nem gondolt. Az Ovi Sport Közhasznú Alapítvány képzési programjában több mint 3000 óvodapedagógus vett már részt, tehát ez már egy óriási szám, ebbe természetesen benne vannak a határon túli óvodapedagógusok is. A programunk iránt külföldről is nagyon nagy az érdeklődés, már 4 pályát építettünk és adtunk át Albániában, egyet Horvátországban, és reméljük, hogy a balkáni régióban hamarosan több pálya is fogja követni. Ott egy fantasztikus képviselőt sikerült találni a programunknak, Lorik Canát, aki az egyik leghíresebb albán labdarúgó válogatott. Tehát ez a magyar termék nagydíjas és innovációért nívódíjas program immáron egy exportképes termékké és egy exportképes adaptálható know-how-vá vált. A programban reméljük, hogy minél több határon túli óvoda is tud majd csatlakozni. Ezzel kapcsolatban tárgyalásokat folytatunk a miniszterelnökséggel, illetve a Bethlen Gábor alapkezelő ZRT-vel, akik biztosították a jelenlegi pályaátadó ünnepséghez is, illetve a jelenlegi programhoz is a financiális hátteret, és reméljük, hogy ez a program folytatódni fog több országban is, több határon túli óvodában is.